Szabad-e köszönteni? Szabad! Húsvétnak hajnalán, ahogy volt az hajdan, minden legény zsebébe kölnisüveg pattan. Indulnak a fiúk, házról házra járnak, nagy örömére asszonynak s leánynak. Hol egy szép virág hervadni kezdene, ott teremnek, s tesznek is ellene. Itt is van egy virág, ki hervadni látszik, ezért jöttünk mi is el eddig a házig. Biztonságban nincsen tőlem se senki, ezért most megkérdem, szabad-e locsolni? Szabad! Na jöjjenek beljebb akkor. Gólya madár felfázott a fészkére, a réceol meg rászakadt a jécére. Gólya madár, ki tudja megmondani, mikor nekünk érse tojás kell. Gólya madár, ki tudja megmondani, mikor nekünk érse tojás kell. Megjöttek a sárcecei legények, lássátok meg, milyen csóri szegények. Ragjatok egy kis aprót a zsebébe, dobjatok egy ímes tojás feléje. Ragjatok egy kis aprót a zsebébe, dobjatok egy ímes tojás feléje. Amúgy meg különösen szeretem a betűket, de hogy ez most hogy jön ide nekünk? Nem mindennek a parkotikus alapja, a felé zombános és pöttyös alapja. Nem mindennek a parkotikus alapja, a felé zombános és pöttyös alapja. Tus! Szabad elocsolni! Szabad! Különösen szeretem a betűket, de hogy ez most hogy jön ide nekünk? Nem mindennek a parkotikus alapja, a felé zombános és pöttyös alapja.